Sajnos az utolsó részhez érkeztünk, vendégem Kiss Julianna mentálhigiénés szakember, családkonzulens és pszichopedagógus. Hát annyi mindenről beszéltünk, és annyira fontos és értékes témákat hoztál, hogy itt még végelláthatatlanul lehetne beszélni, de most éppen az intimitásból megyünk át az öngondoskodásba, ami szintén egy nagyon fontos egyéni és szociális téma, de ugye itt a leginkább, amiről szó esett a beszélgetésünkben, ez a nagyon szépen és egyben szomorúan hangzó érzelmi árvaság. És hogy lehet eljutni az érzelmi árvaságból az öngondoskodásba, majd tőled tudjuk meg. Tehát az érzelmi árvaság és a mentális egyensúly között az öngondoskodás a folyamat. Az egyik a kiinduló pont, a másik a folyamatos cél tulajdonképpen, és hogy az öngondoskodásnak több szintje van. Tehát ahogy korábban említettük, a mentális egyensúly alapjai az örömképesség, az állóképesség és a megküzdési képesség, és az öngondoskodás folyamatában ezeket a készségeinket erősítjük, fejlesztjük, támogatjuk, gyakoroljuk, és a cél az, hogy örömteli mindennapokat éljünk meg, lelki egészségünk helyreálljon. Hogy meglegyenek azok a gyakorlati technikáink is, amit a mindennapokban ismételgetni tudunk annak érdekében, hogy az élet adta helyzetekbe ne roskadjunk tartósan meg. Mert hogy fontos az is, ha olyan élethelyzetbe kerülünk, helye van a megroskadásnak, helye van a bánatnak, a dűlnek, minden negatív érzelmnek. És bele kell merüljünk ebbe, szinte mint a fuldokló, úgy kell tudjunk felszínre törni. Ehhez a genetikai készségeink képes. Öngondoskodás folyamatában ezeket a képességeket aktiváljuk tulajdonképpen. Ahogy korábban említettem, ugye hitem szerint legjobb önsegítés az, hogy a szakember tud aktiválni a saját belső energiaközpontunkhoz, érzelmi forrásunkhoz, belső kályhánkhoz kapcsolódni, ahhoz, hogy újra kezdjük. És ugye egy rövid példát mondjak, hétköznapi gyakorlati példát, mint a GPS újratervezés. Az érzelmeinkkel ezt gyakran, akár a nap során többször. Hiszen adott élethelyzetek az érzelmi egyensúlyunkat megborítják, ami kihat a mentális egyensúlyunkra is, akár a fizikai reakciók formájában megjelenik, akár pszichoszomatikus tünetekként, és hogy nem megoldás, ha a testünk tüneteire bekapunk egy bogyót, ha az érzelmi egyensúlyvesztésre csak sírunk, csak dühöngünk, indulatkezelési nehézségeinkkel nézünk szembe, vagy éppen olyan felé vezetjük le az indulatainkat, mutatjuk ki az érzelmeinket, ami nem adekvát a helyzethez, hanem egyszerűen oda kell figyelnünk erre, hogy igen, van jogunk sírni, de úgy van jogunk örülni. És hogy az élet nagy axiómája az, hogy az életet játszani is tudni kell, az életet tanulni is kell, és az életet komolyan venni. És hogy az a bölcsesség az öngondoskodás folyamatával egy időben alakul ki és fejlődik, ami szükséges ahhoz, hogy különbséget tudjunk tenni, hogy adott helyzetben mire kell fókuszáljunk. Tehát, hogy ez egy nagyon apró kis részlet, és nagyon nagy felelősség, személyes felelősség, hogy a fókuszt mire tesszük. Ha arra tesszük a fókuszt, hogy sajnáljuk magunkat egy kialakult helyzetben, az teljesen érthető ideig, óráig. Adott napon, adott órában, adott héten. De hogy tudatosítani kell magunkba emellett azt is, hogy holnap újnak kezdődik. Holnap lesz egy újratervezés. Vagy egy hétig megengedem magam, hogy ebben a negatív fájdalomban benne legyek, de kitűzök egy apró célt, hogy jövő héten, hétfőn újra értékelem az eddigi érzelmeimet. És hogy nagyon fontos részlet az, amit így ide kell még tennem, hogy a testünk hatalmas segítség tud lenni ebben, ugyanis szervezetünk egyszerűen nem tud endorfin hormont termelni, ami az öröm élménnyel jár, illetve kortizolt, ami a stressz élménnyel jár. És hogy igenis van rá hatásunk, hogy eldöntsük, kiválaszok, hogy melyik folyamatot támogatjuk. Kortizol termelődést csökkenteni lehet többféle módon, klasszikus neven a stresszkezelést, és ennek az két nagyon-nagyon egyszerű formáját így szívesen megosztom a kedves hallgatókkal. Az egyik, hogy tegyük a kezünket a szívünkre, figyeljünk a szívdobogásra. A fókusz áthelyezést ezen nagyon jól be lehet gyakorolni,
illetve az, hogy figyeljük a szívdobogásunkat, az előhív bennünk olyan életösztönöket, amik katalizálják a kreatív folyamatainkat, a gondolkodási stratégiáinkat, a józanságunkat, és hogy könnyebben megtaláljuk a megoldást az adott helyzetekre. Érdemes kipróbálni, tedd a kezed a szívedre, mennyire tudod, hány másodpercig tudod figyelni a szíved dobogását. És ezt, ha 1 percig eljutottunk már, hogy figyeljük a szívünk dobogását, már működésbe léptek ezek a életösztönök, ezek a nagyon jó önsegítő életfunkciók. És ugyanígy a másik, ami nagyon sokat tud segíteni, a légzésterápia, mindig úgy, hogy ha 5-ig számolunk, amíg beszívjuk a levegőt, minimum 6-ig számoljunk, amíg kifújjuk. És ugyanígy az érzelmek is, hogyha elkapnak minket, próbáljuk meg lassítani az érzelmeink megélésének a folyamatát, mert ez egy önkéntelen, ösztönös önellenőrzési folyamat is, hogy jól azonosítjuk ebbe az érzelmet, illetve ez ösztönösen átvált egy idő után az önsegítő késztetésünkbe. Oké, most ez van, tehát tudom, hogy ezt az adott nehézséget méretében, súlyában, ezt az érzelmet hatásában jobban be tudom azonosítani, beazonosítás követően lehet megszüntetésébe, vagy felszámolásába, vagy megkerülésébe belefogni. Tehát, hogy mindig árnyék nélkül is érdemes ránézni a dolgokra, mert néha az árnyék sokkal nagyobb, mint maga az adott tárgy vagy akadály, illetve nagyon fontos arra figyelni ösztönösen, hogy mi vagyunk a felelősek adott helyzetek kezelésére. Nem háríthatjuk másra a felelősséget. Itt az alkalom, amikor el szeretném mondani, hogy éppen ezért többnyire olyan felnőttek találnak meg engem, akik valamiért elakadásnak élik meg az érzelmük aktuális élethelyzetét, és a tisztánlátásban kérik a segítséget. Ezt egyéni segítőbeszélgetés keretében szoktuk tisztázni, hogy a fókusz megfelelő módon milyen gyakorlati technikákkal lehet a megfelelő irányba állítani, illetve beazonosítani a megoldásra váró élethelyzetet vagy problémát. Nagyon gyakran párkapcsolati nehézségekkel, illetve családon belüli nehézségekkel találnak meg a felnőttek engem. Tekintettel arra, hogy nevelési tanácsadásban is sok tapasztalatom van szülő-gyermek kapcsolatra, illetve férfi közti kapcsolat problémazonosítására szoktak segítséget kérni, így párkonzultáció keretében, ahol mindig odafut ki a történet, hogy az intimitás nem működik megfelelően, és ennek a lépcsőfokait térképezzük fel együttes erővel. Hol tudsz nekik segíteni? Hova fordulhatnak segítségért? Hol találnak meg? Személyesen Budapesten a 18. és 19. kerületben tudom fogadni a klienseket. Van online lehetőség is, tekintettel a nagy igényre, lehetőség van nálam egy félórás ingyenes konzultációra, amire az inspirálóműhely.hu honlapon keresztül inspirálóműhely@gmail.com e-mail címen tudnak elérni, illetve megtalálható vagyok a Instagramon, mentális egyensúly mentorként, a LinkedIn-en is, a Facebookon is. És Julianna, mentális egyensúly mentor. Egyébként együttműködésem van a Családkonzulensek Egyesületével, az önhonlapjukon is elérhető vagyok, illetve a Rose Gold Medical Centerben is dolgozom mentálhigiénés szakemberként. Zárszónként még azt szeretném elmondani kedves hallgatóimnak, hogy mindannyiunknak alapvető joga az örömteli mindennapok megélése. Ennek az érdekében mindenkinek megvan a készsége és a képessége saját mentális egyensúlyának a megteremtésére. Én csak katalizátorként tudom ebben a folyamatban segíteni. Ismeretlenül is mindannyiuknak kívánok örömteli mindennapokat, mentális egyensúlyjal. Nagyon szépen köszönöm, Julcsi, hogy ellátogattál a Kávéspercekbe, és hogy ennyire sok értékes témát hoztál nekünk. További sok sikert kívánok neked az életben ehhez a csodálatos hivatáshoz, amit végzel. Az elmúlt percekben Kiss Julianna, mentálhigiénész szakember, családkonzulens, pszichopedagógus volt a vendégem. Fókuszban az érzelmi árvaság, az el nem fogadottság, a meg nem értettség és a mentális egyensúly volt. Jövő héten újra Kávéspercek Frenyó Krisztinával, addig is vigyázzanak magukra, a viszonthallásra.